szóljon a felvétel. Sofőrünk Horváth Szilárd úr, aki nem szeretné megkérni Vég József urat, hogy lesúlyozza a henget. Az új gyep! Jaj, az új gyep! Túl nagy a gáz! Ne gyorsan! Nem mondod! Nézd már meg, mit csinál! Meg kell nyomni! De ne kapar! Te beteg vagy! Nem tudsz tolatni! Szép pázsit fog nőni, én érzem. Júj! Így történik a magány előkészítés. Nézd már, ott is vedd már fel ezt a hülyét! Hogy fordul meg? Megfordulás, megfordulás. Hopp, törik az a kerítés mindjárt. Pattogál ez a szar. Menjél gyorsabban! Hát úgysem mert! Nem is tudom. Kár, hogy a videó nem rögzíti ezt az ordinári, rohadt büdös kutya szarszagot, amit itt érezni, én mindjárt megdöglök. Beteg a fiú! Nagyon! Ja, azt mondtam már, hogy apukád meg akarja majd nézni a videót? Menjetek már onnan! Jó, én félreállok. Szarba álljunk bele! Állj oda, pici! Pont a szarba? Nem, arra a treplire, ott biztonságban leszel. Na, várj. Megtaláltam a szarmentes övezetet. Érzed a gépet, látom. Mindjárt elengedi a kötél. Megmondtam. Most maradunk a kézi megoldásnál. Kézi megoldás? Az nehezebb. Szerintem ezen már nincs mit hengerezni. Nézzük meg, Szilárd dolgozik. Ritka pillanatok egyike. Nem, hallod? Hallod? Gyere velem szembe! Hogy integetnek a reptéren? Na jól van. Azt hiszem, mai napra végeztünk.